Igazi különlegességekkel, meseautókkal is találkozhatunk a műhelyében. Most egy állólámpás Mercedesen dolgozik, egy gyönyörű autón, legalábbis ma így láthatjuk. Emellett a jugoszláv legenda egy Zastava, valamint egy csodás, ám de nagyon megkopott Opel vár a kicsinosítására. A szakmáját őszinte elhivatottságból, családi indítatásra választotta, így lett Kis Tamásból karosszéria lakatos. Már 10 éves koromban édesapám által ő is ezzel foglalkozott, és akkor tetszettek a dolgok, amiket ő csinált. Próbáltam ellesni, néha oda mentem, de néha lehet nem kellett volna. Ilyenek volt, de nagyon tetszett. És akkor próbáltam úgy olvasgatni utána, bár akkor nehezebb volt, nem volt annyi autótípus, nem volt olyan sok lehetőség erre, de azért, ha érdekel valakit valami, akkor utána jár, és én úgy érzem, hogy megtettem mindent. Megpróbáltam, Debrecenbe jártam ipari iskolába. Hát ott jó helyre kerültem, ahol érdekelt az embereket az, amit csinál, meg lehetett tőlük tanulni, ami szerintem nagyon fontos. Tehát mindig az, hogy tanuljon az ember. Csúnyul ellestem a dolgokat az öreg szakiktól, hogy mindent nem lehet egy embertől megtanulni. És akkor egyre jobban tetszett ez a dolog, csináltam. Dolgoztam bent 8 évet Debrecenben, aztán hazakerültem Beszélménybe, és 2005-ben kezdtem, mint vállalkozó ezt a szakmát. Hát szolgáltatás részével is foglalkozunk, a maga a veterán dolog az, hát végülis gyerekkorom óta, de komolyabban, hogy belekezdjek, szerintem az is olyan 5-8 éve kezdődött el. A veterán járművekben mi az, ami megragadott? Hát eleve az autók szépsége, ami véleményem szerint inkább megtalálható egy öregebb járműben, mint a mostaniakban, nem aztán a megbízhatóság, tehát mindig az egyszerűség, hát az nagyon-nagyon. Úgyhogy megtetszett minden, a csillogásuk, az illatuk, minden. És mennyire jellemző az manapság, hogy veterán autókkal találkozol itt a szerelőműhelyben? Hát hála Istennek, igen. Bár ez nagyon változó, mert ugye a mai értelemben egy Walbrookot is veteránautónak tekinthetünk már, vagy akár egy Ladát, mert ugye ezekkel, amikkel hamarabb találkozik az ember. De sok van, sok nyugati, ami még megmaradt, ugye régen behozott osztrák, Németországból behozott autók, amiket most fellelnek az emberek, próbálnak belőle életet varázsolni, kisebb-nagyobb sikerrel, ki hogy. Van, aki csak tanácsért jön, van, aki javítatni szeretne. Nagyon-nagyon szerteágazó és sokrétű, tehát, de van, hála Istennek van, nem. Hát jelenleg van egy Mercedes, amit javítunk, egy V115-ös állólámpás Mercedes, aztán csinálunk egy Zastavát, egy 755 Zastavát, és hát majd nem sokára hozzá fogunk ez az öreg Opelhez is kezdeni, Opel Olympia Rekord. Ezzel talán az lesz a legnagyobb nehézségünk, hogy ez semmifajta karosszéria elemet nem lehet kapni. Nincs sem utángyártásban, se gyáriban, bár találtunk itt barátaimon keresztül, próbáltak keresgélni, ha találtak is olyan egy elemet találtunk, ami iszonyú több 100 000 forintos tétel. Ennek ez lesz a biztosan. Viszont furcsa módon egyébként mindenfajta szerelési technológiai dolog van hozzá, tehát mindent lehet. De karosszéria semmi, tehát ez szinte egyedi, ezt kézzel kell elkészíteni, az egész alvázat, ajtókat, stb. Mindent. A Mercedes a következő, az talán, hát majdnem azt tudnám neked mondani, hogy abban olyan szinten nincs nehézség, hogy minden van hozzá, minden adja magát, és az egyik legjobban és általam is szeretett jármű a Mercedes, ami igazán megkapó látványban is, véleményem szerint a formatervezése is, megbízhatóságban is, nagyon jó. Nagyon szeretem. Rengeteg munkaóra fekszik benne, majd meglátjátok, de végül is szerethető javítani. Nagyon szerethető a Mercedes.
Hát a kis Zastava az ugye keleti blokkból érkezett jármű. Hát ővel is sok bajunk volt. Hát ott a karosszériában könnyebb volt a helyzet, mert találtunk hozzá javítóelemeket, bár érdekes, mert ugye megegyezik a Fiat, 600-os Fiattal, meg valamikor a Zaporozhye gyártott még hasonló karosszériát, és abból visszamaradva feleltünk egy pár alkatrészt, de egyébként lehet hozzákapni mindent, a mai napig is. Ahhoz például, hát ott inkább az lesz a nehézség, hogy ugye ez egy olyan autó volt, amit már úgy került ide, hogy szétszedtek, ezt is kirabolták belőle, azt is kirabolták belőle, és sok mindenre majd rá kell jöjjünk, hogy is volt. De végül is fel lehet az utána minden anyag, tehát a neten mindent meg lehet találni. Én azt gondolom, hogy a veterán autók szereléséhez nagyon szervesen kapcsolódik a kézi munkának az igénye, illetve a kézi munka, illetve a szaktudásnak a szükségessége. Mennyire jelent ez kihívást számotokra? Hát számunkra igazán ez a legnagyobb kihívás, és talán még abban egészítenénk, amit mondtál, hogy fellelni azokat az anyagokat, azokat az alkatrészeket, amelyek szükségesek, vagy akár egy apró elem miatt áll a javítás, vagy nem tudsz tovább lépni, nem tudsz tovább haladni. Rengeteg, nagyon jól látod, rengeteg kézi munka van vele. Rengeteg borzasztó időigényes, embert kívánó, türelmet kívánó, nagyon sok. Szinte 80%-a egyedi munka. Ha már időigényesség, akkor térjünk rá erre is. Mennyi idő alatt fog mondjuk ebből az autóból ismét régi remekében díszelgő autó válni? Hát ez egy ismét fogós kérdés. Hát hidd el, hogy még én sem tudom legtöbbször ezt behatárolni, de mindenképpen a folyamatos munkát értve is hónapok alatt. Tehát mindenképpen hónapok alatt. Ha egy autóra folyamatosan napi 8 órát fordítunk, akkor több hónap. Akár ez lehet egy év is, mert ugye csúszhat mindig valami, közbe jöhet valami, nincs alkatrész. Tehát rengeteg. Ez ideig a pályád során melyik munkádra vagy legbüszkébb, vagy melyik volt leginkább nagy kihívással teli munka? Hát mindegyikre büszke vagyok. Tehát én mindet szerettem, nincs úgy igazándiból. Hát talán ez a Merci lesz majd, ami tudom, hogy rengeteg munkaóra van benne. De mindet szerettem, tehát a keleti blokkból, a nyugati blokkból, még egyszer mondom, típusfüggetlen vagyok, tehát én szeretek mindent. De büszke vagyok az ha a legkisebb munkától a legnagyobbra, én mindenre büszke vagyok. Bár sablonszöveg, de azt csinálhatom, amit szeretek. Nagyon sokat, mindent szinte, tehát ez egy hobbi is, de szerelem is a szakma iránt, tehát mindent jelent, nagyon szeretem. Mindig úgy érzem, hogy tanulni kell, nem győzök eleget utána olvasni, érdeklődni, barátokkal megbeszélni, mindig tudok újat. Soha nincs olyan egy autó, hogy már azt hiszem, hogy ebben biztos vagyok, hogy ez ilyen, biztos vagyok abban, hogy még újat találok, és mindig találok, mindig, mert érdekel valóban. Ha nem érdekelne, valószínűleg nem is olvasna utána az ember, nem menne utána, de engem nagyon vonzad, és függetlenül, tehát nem vagyok igazán ilyen márkafüggő. Tehát én ugyanúgy szeretek egy kis Trabantot csinálni, mint egy Mercit, tehát nincs ennek igazándiból számomra jelentősége.